Na sziasztok, itt vagyunk egy következő videóval, és azt szeretném nektek, hogy iratkozzatok fel, és lájkoljátok a videót, mert nagyon jó tartalmakkal találkozhatok velünk, mert itt van először Hobbyhely is, a kis kis cukiságunk, és Happyke is itt feljött, szóval megmutatom nektek, majd utána visszatérünk Hobbyére. Tudjátok, itt van ő is, meg a picurat nem tudom, hogy látszik-e. Piti! Ott van, így néz ki a kis terünk, ott van Happyke, és visszatérünk Hobbyhére, akkor látjátok, ilyen cuki lett. Ilyen. Van egy kis szemecskénje. Ilyen szép. Szép szürke orral, és kis szájjal. És most így előről van, de Happyke az ott kajál, meg Picurkának, hogyha itt is felnyúlok, júj, itt van egy ilyen pulyókája, csak ezt ide rakjuk, csak itt zorgok. Ezt ide kéne rakni valahogy. Ezt így szoktuk megtámasztani, és így tök jó. Hoppimat lehet zabálkálni, zabinni. Happyke is ott kajázik, mind a ketten kajáznak. Picula az meg nyomja a szúnyit. Van egy ilyen kis díszünk, mert mindjárt mutatok valamit. Van egy ilyenem. Ezt így bemutatom.